alive. This is why Paul says, you have been vindicated by the resurrection. Ezért mondja az Pál, hogy felmentett benneteket a feltámadás. It is not his death that saved you. Nem a halál az, ami megmentett titeket. The death of Christ is where God allowed humanity to sink to our deepest evil. A halálában Isten megengedte, hogy az ember a legszörnyűbb bűnbe essék. This is where God allows human philosophy and human religion to show what it's really like. Ebben tulajdonképpen megmutatkozik a vallásosság és az egész emberi gonoszság a legmélyebb szinten. And human religion will murder the true God for the sake of their imaginary gods. És a vallásos emberiség képes megölni az igaz Istent azért, mert amilyen elképzelése van az Istenről. And it's when humanity is at our worst. És amikor az emberiség a legaljára süllyed, ami elképzelhető róla, that Jesus responds and he says, akkor Jézus válasza az, Father, forgive them. akkor azt mondja, hogy Atyám, bocsáss meg nekik. They don't know what they're doing. Nem tudják, hogy mit cselekszenek. You see, God doesn't even wait for you to realize how wrong you've been. Isten egyáltalán nem is vár arra, hogy te észrevegyed, hogy mennyire nincsen igazad. He doesn't even wait for you to come with your repentance and your regret. Isten nem vár arra, nem várja meg, míg oda mész hozzá a bűnbánatoddal és a megbánásoddal. It's while humanity was at our worst. Hanem amikor a legszörnyűbb állapotunkban voltunk. While we're nailing him to that cross. Pont akkor, amikor oda szegezzük őt a keresztre. That he says, Father, forgive them. Akkor mondja azt, hogy Atyám, bocsáss meg nekik. Because they're stupid. Mert hát bolondságot követnek el. They just don't know what they're doing. Egyszerűen nem értik, nem látják. You see, in this act, Jesus reveals that an angry God is not your problem. Pontosan ebben az eseményben megmutatja nekünk Jézus, hogy a mi gondunk az nem az, hogy az Isten haragszik. Because if God was vengeful, hogyha harag lenne benne és if he wanted to bosszút akarna állni, és ki akarná ezt egyenlíteni, then while we murdered him would have been the right time for him to respond. Akkor pont akkor válaszolna, amikor éppen megöljük őt, akkor ezzel a haraggal is válaszolna. And just wipe us out. Bosszúval, és akkor eltöröltem volna az egész emberiség. But he reveals even when we are at our worst. De amikor a legrosszabb állapotunkban vagyunk, akkor mutatja meg. He remains the same. Hogy ő semmit nem változott. He remains forgiving. Ugyanúgy megbocsátó Isten. He remains loving. Ugyanúgy szerető Isten. So he reveals that God is not your problem. Megmutatkozik a kereszten, hogy a mi gondunk az nem az Isten. You see in Isaiah 53, Ézsaiás 53-ban, it starts off with, we esteemed him smitten and stricken by God. Azt gondoltuk, hogy az Isten haragja van rajta, és az sújtja őt. But it was our transgression. De a mi bűneink miatt. It was our sin that did this to Jesus. A mi bűneink tették ezt Jézussal. We striped him and he responded with healing. Letettük róla a ruhákat, és ő azzal válaszolt, hogy meggyógyított. So we start seeing in the cross that Jesus reveals something very different about God. Tehát a kereszt az egy olyan esemény, amiben Jézus egy egészen más képet mutat nekünk az Atyáról. The cross is not the event in which the Father murders the Son. A kereszt az nem az esemény, amikor az Atya megöli a Fiút. The cross is the event in which humanity exposes its own deception.
A kereszt az az esemény, amiben az emberiség megmutatja azt, hogy milyen rosszul gondolkodik. In murdering our Creator. Hiszen megöljük az alkotónkat. And at the moment where evil is most real, és abban a pillanatban, amikor a gonosz a legnyilvánvalóbb, God reveals that He is still for us. Isten megmutatja, hogy még mindig velünk van, és mindig értünk van. And even when evil has done its worst, és amikor a gonosz megtette a legborzasztóbbat, he will reverse it. Akkor is Jézus ezt megfordítja. And in the resurrection, that is what He does. És ez a feltámadás. He reverses the greatest evil. Mi a legszörnyűbb gonoszságot megfordítja. And He says evil will not have the last say in your life. És azt mondja, hogy a gonosznak nem lesz sosem az utolsó szava a te életedben. You see, Jesus is fully God and fully human. Ugye emlékeztek, hogy Jézus teljességgel Isten és teljességgel ember. In the Old Covenant there was a problem. Az Ószövetségben volt egy gond. There were two parties in the covenant. A szövetségben két fél volt jelen. There was God who was continually faithful. Volt az Isten, aki mindig hűséges volt. And there was the other party, man, that continually messed up. És akkor volt a másik fél, az ember, aki állandóan félrelépett. God was not going to have the same problem in the New Covenant. Az új szövetségben Isten nem engedi meg ugyanezt a problémát. The New Covenant also has two parties. Az új szövetségben is két fél van. God and man. Isten és az ember. But both these parties are present in the one person of Jesus Christ. De a két fél jelen van egy személyben, ez pedig a Jézus Krisztus. As God, Jesus is the perfect revelation of who God is. Istenként Jézus a tökéletes kinyilatkoztatás arról, hogy milyen Isten. As man, Jesus is the perfect response of faith to God's self-revelation. Emberként pedig Jézus a tökéletes válasz az embernek a hit. Jesus is the perfect response of faith to God's self-revelation. A hit tökéletes válasza Jézus Krisztus az Isten kinyilatkoztatására. Jesus is not just God's initiative to save man. Jézus az nem csak egy kezdeményezés Isten részéről, hogy megmentse az embert. He is also man's perfect response to God's salvation. hanem erre a kezdeményezésre Jézus a tökéletes válasz is. Jesus doesn't come to just do God's part. He comes to do man's part. Nem csak azért jön, hogy az Isten dolgát elvégezze, hanem elvégzi az ember dolgát is. This is why on the cross he doesn't say it is 50% done. Nem? Ezért aztán a kereszten nem azt mondja, hogy 50%-ban elvégeztetett. He doesn't even say it is 90% done. Még csak azt sem mondja, hogy 90%-ban elvégeztetett. He just says it is finished. Hanem azt mondja, hogy elvégeztetett. God's part and man's part is 100% fulfilled in this one person, Jesus Christ. Ebben az egy személyben a két fél, az Isten része és az ember része is tökéletesen elvégeztetett. Nothing Jesus did was just for his own individual sake. Semmi, amit Jézus tett, az nem volt semmi, amit ő tett, ami csak azért lett volna, hogy maga miatt tegye. You see, his method of salvation is to become what he wants to save. Az ő módszere a megváltásra az, hogy azzá válik, amit meg akar váltani. He became you. Yes. Ő te lettél, vagy ő. Igen. So let me focus in on one aspect of his life. Nézzünk csak meg egy részletet az ő életében. You see, we can often, even if I think of the concept of faith, hogyha a hitről gondolkodunk, mankind can have many questions for God. Emberként sok-sok kérdést feltehetünk Istennek. For instance, you know, does a God who sees everything, to whom everything is plain, does he know what it's like
to be human. Például az az Isten, aki mindent tud és mindent lát. Van neki fogalma arról, hogy milyen embernek lenni? You know, Job had the same question. Jobb ugyanezt a kérdést tette. In Job 10 verse 6. A 10-es fejezetben He says, have you ever seen with eyes of flesh? Azt kérdezi Jobb, hogy láttál valaha, néztél valaha emberi húsvér szemmel? He asks God, have you ever lived like a man? Éltél valaha úgy, mint egy ember? And his argument is very clear. És nyilvánvaló, mit akar itt Jobb mondani? What gives you the right to do what you're doing? Miből gondolod, hogy ezt megteheted? Do you have any idea what it's like to be human? Van valami fogalmad arról, hogy milyen embernek lenni? Now we are sometimes a bit scared to ask those questions. Mi lehet, hogy félénkek vagyunk ahhoz, hogy ezt a kérdést feltegyük Istennek. But God's not afraid of your questions. De Isten egyáltalán nem fél a te kérdéseitől. So you can ask. Nyugodtan kérdezd And meg. Job asked it. És Jobb megtette ezt. He said, do you have any clue, God, what it's like to be me? Van fogalmad arról, hogy milyen én lenni? And specifically when it comes to faith, Amikor a hitről beszélünk. I mean, has God ever lived by faith and not by sight? Volt olyan esemény, vagy pillanat, amikor Isten hitből élt és nem látásból? Has he? How can a God who knows all things, Egy Isten, aki mindent tud, how does he know what it's like not to know all honnan things? tudhatná azt, hogy milyen, amikor nem tud mindent? How does a God that's omnipotent, who Egy can Isten, do aki anything, mindenható, bármit meg tud tenni, how can he understand what it's like to be in a situation where the outcome is not clear? hogy érthetné meg, hogy milyen az, amikor olyan helyzetben vagyunk, amikor nem tudjuk, hogy mi lesz a végeredmény? How can a God that's immortal, Egy halhatatlan Isten, how does such a God know what it's like to face death? honnan tudhatná, hogy milyen az, amikor szembe kell nézni halállal? You see, God becomes human Látjátok, Isten emberré lett in the person of Jézus Jesus Krisztus személyében, to show us that he understands. éppen azért, hogy megmutassa, hogy érti és tudja. For the majority of his life, he's just a normal guy. Jézus életének nagy részében csak egy tök egyszerű ember. He's just most probably a carpenter. Mondjuk azt, hogy ács. You know, some people think he might have been a respected rabbi. Mások azt gondolják, hogy biztos egy tiszteletre méltó rabbi volt. But that's very unlikely. De ez nem valószínű egyébként. Because as a respected rabbi, you had to prove your lineage, your genealogy. Nem lehetett volna ilyen rabbi, mert bizonyítania kellett volna a családfáját. And there were some doubts about who his father És ugye was. kétséges volt, hogy ki és az édesapja. So he was probably more seen as a boss than a rabbi. Úgyhogy inkább fattyúnak nézték őt, vagy úgy tekintettek rá, mint egy rabbi. I think he knew what it was like to be an outcast from an early Tudta pontosan, age. hogy milyen megvezetnek lenni. And so Kezdet-kezdetétől. And so he was most probably following in the family tradition, whatever occupation is there. Úgyhogy valószínűleg inkább azt a szakmát követte, ami a családban már adott volt. You can imagine as a carpenter, Ácsként he traveled from one job to another job. ment az egyik munkától a másikig. And you know, when in Matthew 6 he says, do not worry about your life. És akkor a Máté 6-ban azt mondja, hogy ne aggódjatok a ti What you will életetekben, eat, what you will drink. hogy mit egyetek és mit igyatok. It's not because he had broadband connection to heavenly poetry. Akkor nem azért van, mert neki ilyen szélessávú hozzáférése van a mennyországi poetry, did you say? Broadband connection to Poetry? heavenly poetry. Poetry? Poetry. What's poetry? Yeah, okay. So it's not because he could access this beautiful scriptures and things in heaven that he could give those words. Nem azért mondta ezeket a szavakat, mert a széles sávon leszívta az információt a mennyből. It's because as a person that was fully human like you and me, pontosan azért, mert mint
ember teljességgel emberként megtapasztalta, yet every opportunity to be anxious and to worry just like we did. Rengeteg alkalma lett volna arra, hogy aggódjon ugyanúgy, ahogy mi. As a normal human being, he faced situations like you faced it. Teljesen átlagos emberként ugyanazokat a szituációkba került, mint mi kerülünk. He might have traveled from one job to another and discovered, I've only got enough money for one more evening at the bed and breakfast. Hogy utazott egyik munkától a másikra, előfordulhatott, hogy azt kellett mondania, hogy ez az utolsó garasom, és aztán nem tudom, hogy fizetem ki az utat. As he started chatting to his father, de ahogy az apjával beszélgetett, because he had to access the mind of God just like we do. Mert ugyanúgy kellett hozzáférnie az édesapja gondolataihoz, ahogy mi hozzáférünk. In conversation. Beszélgetni kellett vele. What we often call prayer. Ez a beszélgetés az, amit mi most imádságnak hívunk. But in this conversation his father might have said, hey, look at those birds. De ebben a beszélgetésben az apukája azt mondta, hogy nézd az égi madarakat. Look how cheerful they are. Nézd meg, milyen boldognak. And that one found a worm. És éppen most talált egy kukacot, látod? Who do you think provided that worm? Mit gondolsz, ki adta neki ezt a hernyót? Now come on, my son, have as much sense as the birds. And don't worry, as much sense, common sense.